Akkor megjön. A partnereknek lesz egy ilyen összevágott videó. Tehát akkor 11, 12, 13. Ja. Tehát, hogy ami őket gyorsan megy, és benne van beszél. Jó, jó, 11, 11, 11. Lepróbáljuk. Na. Én mondom, hogy... Vagyunk vidám. De én ezt nem szeretem ezt. Ugye ezt nem? És rád nézek, vagy rá? Rá. Hamarosan. Boldog karácsony. 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24. Köszönjük! Karácsony! Boldog karácsony! Sziasztok! Szeretnék mindenkinek nagyon boldog karácsonyt kívánni. Egyúttal elköszönnék egy időre tőletek. Ő Jakta! Sziasztok! És boldog új évet! Viszlát! És most még nem van. Boldog karácsonyt mindenkinek! Gyűjt csináljunk! Boldog karácsony! Ja, és Szercsi is van! Ja, ne haragudjatok, elfelejtettem! Szercsi! Birthday to you! Ja, bocs, nem! Boldog karácsony! Boldog karácsony! Esika! Boldog karácsony! Boldog karácsony! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Boldog karácsony! Ezt megjelent. Nagyon jó, egyedül. Sziasztok! IFA, kivételek, hosszabbítás, egyágyas feláll, ingyen nagyi, ingyen papi, pótágy, gyerekár, lentes karácsony kívánok magunknak. Hamarosan. Boldog karácsony! Ja! Hoppá! Tessék! Boldog karácsony! Kívánunk kedves partnereinknek! Akkor a Szercsi van emberek! Sziasztok! Köszönjük! És ezt ki küldte? Ezt nem tudom. Ezt az érdi rózsa nyomta. Ezért egy rózsa alap. Ott ez szép alma, vágd el, balátelek a szép meglánynak. Nekem mondani sem csak egy emeljük fel ez a semmi színvonal. Most nem fogsz beszélni? Semmi nem mondhatok? Ülünk? Dobja! Ezt Ne, az nehéz, az ne. Hossi mint, csak Hossi mint ne. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ezt még együtt kaptuk. És most megmutatjuk.
Tartjuk a katával, hogy kell kicsomagolni egy vaginal, de papírcsomagolni. Ami tele van finomsággal. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Várj, elgondolkozhatok egy picit? Nyugodtan. Ott egy csík. Na nem, mit? Lehet kérdezni, De jó, hogy van hát ezért kérdezett én tőled. Igen, azt talán értem. Még de sokszor hogy- de hogy úgy kérdeznek, hogy A Velence Resort Spa nevében Komfort összes partnerét kívánunk nagyon boldog ünnepeket. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Music. Bench, naptej, tesőkabát, Ennyi? Ezt mondjátok. Boldog karácsonyt a komforteles partnereknek. Mi vagyunk a Nautis. finom. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Take a look at the driving